Hát sziasztok, köszöntök mindenkit, elérkeztünk a kampányunk második játékához, amelyben, amint már említettem az előző rész végén, egy harci térképpel fogunk megismerkedni. Úgyhogy folytassuk a kalandunkat. Nem akarunk szerepet változtatni, bármikor megtehetjük egy pálya kezdetén. Egyik kampány során sem éltem ezzel a lehetőséggel egyébként, de biztos vagyok benne, hogy ha már nagyon-nagyon sokat játszottam volna, minden pálya előtt tudnám, hogy nagyjából mik a legjobb szerepek, illetve eloszlások a karakterek és a szerepeik között. Néma csend honol az ódon kőfalak között. Az éjszaka hangjaitól és a tüzek pattogásától eltekintve semmi jele őröknek idebent. Helyezitek le a csatatérképet a jelzett módon, tehát kell egymás mellé egy ilyen terület és egy ilyen, hát a többit azt akár lehet törölni is, nem lesz rá szükségünk. A környezetéből azért törlöm, hogy az még véletlen se zavarjon meg senkit. Viszont lokkolva vannak, úgyhogy a helyük az így jó lesz. Amikor közelebb értek, megcsap benneteket az a szag, amely olyan emberekre jellemző, akik túl régóta élnek már a vadonban. Az egyetlen villódzó fény forrását követve beléptek egy belső udvarra. Helyezitek le a hősöket, mind a kettő kap 3 felderítést. Egyik hős ide, másik ide. És most pláne nagyobbra teszem őket. Elférnek itt. Na, még mielőtt látnám, hogy mi történik, a 3 felderítést csináljuk meg. Keverek egy kicsit a paklin. Kezdjünk Legolasszal. Na, ez az. Lightfooted, Immortality, illetve Clever Wit. Kiveszem az Immortality-t, azon van Strike. Ismét megkaptam kezdésnek a vadász egyes lapját, azaz kaptam vele egy inspirációt is, és egyébként Berávorra is ugyanez igaz, megkapta a Trailblazert. A Lightfootedot visszateszem felülre, a Clever Witet alulra. Berávor 3 lapot húz. Ó, rögtön kijött az imént bepakolt kártya. Ez jól jöhet majd. Az Into Hiding se rossz egyébként, a Trail Hidingot kiveszem, ha már az előbb azt választottam, a másik kettőt pedig alulra rakom. Jó. Helyezd le a két bokrot. Nézzük, hol lesz. Itt van egy bokor. Itt pedig még egy. Ezeknek nem csak a megjelenésükben van különlegességük, hanem ténylegesen majd adnak valamilyen módosítót vagy akció lehetőséget. Helyezzük le a falakat, na ezek nem fognak adni módosítót. Egyszerűen csak nem lehet rajtuk keresztül lépni vagy átlőni. Le kell raknunk egy tűzrakást, illetve egy sziklát. Ez az. Az teljesen mindegy, hogy most ide teszem, vagy ide. Az a lényeg, hogy a rajta van a mezőn, amit továbbra is fehér szegély határol. A falak árnyékából tagba szakadt alakok lépnek elő, fáklyával a kezében egy ork kiáltja el magát. Vendégeink érkeztek, védjétek az udvart! Úgyhogy rögtön jön egy kobolt felderítő. Itt is van. Hát, most ezen nem nagyítok, mert sokat kellene akkor nagyítgatni. Egy haramia, majd lehet, hogy később, ha már nagyon zavar, akkor nagyobbá varázsolom őket. Az is ide jön. Aztán egy elit haramia. Itt
És még mindig van valami. Támadóitok mögött egy régi rozsdás csapó rács ereszkedik le, de túl a rácson még többen állnak a harci készenlétben. Ha tönkre tudnátok tenni a mechanizmust, akkor az talán lelassíthatná az erősítés érkezését. Egy fenyegetés jelzőt teszünk. Ide. Szóval azt ott nagyon-nagyon gyorsan meg kéne oldanunk. És még mindig történnek dolgok. A rom túloldalán durván összetákolt menedéket emeltek, amely a legnagyobb építmény azok közül, melyeket itt láttatok. Az ajtóként szolgáló ponyvára különös szimbólumot festettek, egy girbe-gurba formátlan jelet, amely egyszerre tűnik idegennek és ismerősnek. Nőtt az ismeretünk, és le kell raknunk egy keresési jelzőt. Amikor az ellenség rátok ront, összeszorítjátok a fogatokat. Ezek orkok a Grem-hegyről, és a tolvajok egész felszerelése egyik sem az, amire számítottatok. Itt valami hatalmasabb erő munkálkodik. Válaszokat kell találnotok méghozzá gyorsan, mielőtt a társaság magához tér és elsöpör a földszínéről. A célunk, találjuk meg az orkok és tolvajok vezetőjét. Action phase. Na, nézzük csak itt a nagyítgatást. Nem tudom, most így a kijelölés. Hát. Akkor csak az ellenségeket nagyítom meg egy kicsit. Na, ennyire jó lesz. Na, az előző részben volt két dolog. Igazából három dolog, ami kérdéses volt, ebből kettőt megtaláltam, úgyhogy már most én magam javítok, illetve mondom a helyzetet. Az első az az volt, hogy Legolasnak a képessége az külön akciónak számít-e, vagy csak mozgással felhasználható, vagy csak akkor, amikor ténylegesen van mellette karakter. A BGG fórumain azt találtam, hogy használható Legolas úgy pontosan, ahogy én is használtam, azaz nem számít akciónak, és akkor is megcsinálhatom ezt, hogyha nincsen mellettem ellenfél. Úgyhogy ez frankó volt. A másik, amit lehet, hogy egyszer nem jól csináltam, de már nem emlékszem pontosan, az az, hogy minden egyes találat, vagy hát siker szimbólumot egy-egy kártyán csak egyszer használhatok fel. Tehát, hogyha van 8 sikerem, akkor a nagy íjjal nem tudok 4x5 találatot bevinni, tehát 20-at, hanem egyszer fel tudom használni az egy siker melletti 2 találatot, és a 2 siker melletti 5 találatot. A maradék 5 sikerrel nem tudok kezdeni semmit, legalábbis az íj kapcsán nem tudok mit kezdeni vele. Ezért van az, hogy Berávornak a tőre, vagy botja, bocsánat, tartalmazza 2-szer is az egy siker 2 találatot, mert így kiszámolható, hogyha 2 sikert összehozok, akkor az egyik esetben ugye 2x2 sérülést le tudok majd osztani, vagy mondhatom, hogy azt a 2 sikert, illetve igen, a 2 sikert, azt inkább 3 találatnak plusz kábításnak kérem. De nyilván, hogyha van 4 sikerem is, akkor ez összesen már 7 találat, meg egy kábítás. Szóval ezt így kell kezelni. Amire nem találtam meg a választ, az az, hogy amikor például a Hidden miatt a tesztet, a hiddent eldobom azért, hogy ne sérüljek, akkor attól még a tesztet végre kell lehajtani. Erre nem találtam választ, lehet, hogy pont azért, mert a szöveg szerintem utal rá, hogy meg kell csinálni, tehát ezt is jól játszottam szerintem, hiszen azt írja, hogy before you test, mielőtt a tesztet végrehajtod, hát akkor, hogyha én elhasználom ezt a tesztem előtt, akkor abból valahol logikusan azt következik, hogy a tesztet mindenképp végre kell hajtani. Én legalábbis így fogom csinálni. Szerintem ez a három volt, ami felvetődött, de hogyha volt még más, amit szerintetek kérdéses, vagy szerintetek nem jól játszottam, írjátok meg kommentben. És akkor kezdjünk neki, találjuk meg az orkok és tolvajok vezetőjét. Nézzük meg, mit is tud a bozót. Hogyha ott fejezzük be a mozgásunkat, végrehajthatunk ilyen észpróbát, és hogyha sikerül, akkor rejtőzködővé tudunk válni. Aztán van a szikla, hogyha próbálunk sérülést vagy őrületet semlegesíteni itt, akkor egy falevél fixen egy siker lesz.
tábortűz, hogyha ott támadunk, akkor eldobhatunk egy falevelet tartalmazó kártyát a próbából, cserébe szúrást vagy sújtást okozhatunk. Ennyi most, ez a három elem került fel. Egyébként még vannak hordók, lesz majd köd, verem, illetve ilyen törmelék és háló, valamint ilyen vízfolyam. Ez ugyanúgy funkcionál, mint a fal, azaz nem lehet rajta áthaladni, ellenben támadni lehet rajta keresztül, hiszen átdobunk valamit, vagy átlövünk valamit a víz fölött, az no problémó. Szóval azt mondta, hogy meg kell találnunk a vezetőt, másrészt jó lenne a fenyegetést megoldanunk, és ahhoz, hogy oda jussunk, ahhoz itt van két ellenfél is, akin valahogy át kéne mozogni. Berávornak van egy sprintje, csak ő ugye, hogyha oda megy, akkor megtámadják, amikor el akar onnan mozogni. Amikor miután egy másik hős mozgott egy mezőbe, eldobhatod ezt, hogy az a hős még egyet mozoghasson, rejtetté váljon, vagy interakcióba lépjen keresés tokennel. Ez ugye azért érdekes, mert nem mond ki olyat, hogy az én mezőmre kell mozognia, vagy legyen mellettem, hanem bárhol a térképen. Tehát így utána kiabálom, hogy arra van egy rövid út, és akkor lerövidíti az utat. Na, itt pedig ezek most nem segítenek rajtunk, de van egy képességünk, és van egy inspirációnk, csak Legolasszal jó lett volna most innen támadni, bocsánat, jó lett volna támadni. Csak ezt, tehát most mondom, amíg gondolkozok, az egyik az az, hogy a sprinttel, tehát egy lelkesedés tokennel ide mozgok Legolasszal, és megtámadom a haramiát, aztán pedig megtámadom mondjuk a másik haramiát. Akkor jön Berávor, aki lép kettőt, és ott legyőzi a koboldot, ha szerencsés. Ez az egyik kör. A másik az az, hogy Legolasszal lépek inkább kettőt. Itt használom el a képességét, és akkor nem provokálok vele támadást. Tovább tudok vele ide menni, és akkor a maradék egy akciómmal a fenyegetést leszedem. Ami azért is jó, mert akkor lassabban megy majd előre a fenyegetésünk, a sötétség odafent, ami látjuk, hogy most csak 26-ig megy, tehát ez egy gyorsabb pálya lesz. De hát ahhoz lehet itt próbát is kell tenni, meg akkor az ellenségek megmaradnak, és minket szana széjjel ütnek. Úgyhogy ez most nagyon nehéz döntés. Nagyon nehéz döntés. Írjátok meg majd, hogy ti melyiket választottátok volna a kettőből, tényleg érdekel. Én maradok a biztosabbnál, aztán ütögetem ezeket. És azt csinálom, hogy nem az elitet támadom viszont, úgyhogy ez egy harmadik verzió lesz, hanem ezt a kettőt itt, és akkor Berávor megy majd oda a fenyegetés jelölőhöz. Szóval Legolas elkölti az inspirációját. Ezután rájut a haramiára. A támadása az továbbra is ügyességpróbához kötött. Egy siker van benne, ami még csak kettő találat lenne. És nem fog így sikerülni, mert ugye így már nincsen falevelünk. Erre rá kellett volna tennem kettőt. Mert ez csak plusz kettőt ad hozzá, tehát az még mindig csak négy. Hogyha a koboldot támadtuk volna, akkor ez most sikeres lenne. De hát így bukta a történet. Sajnos ez csak két sérülés. Így viszont nem használom fel az immortalityt. Ez van. Visszatámadni nem fog tudni. Támadhat az ellenség? Nem.
A második támadásommal viszont most már a koboldot támadom meg. Clear. Négy kártya. Ide is kellene majd a két siker. Mondjuk, hogy ha az megvan, akkor az úgy jó, de kell a két siker. 10 kártyából van benne 3. Igen, viszont egy siker is elég, mert akkor felhasználom az Immortality-t. Jó, így már nyugis. Ott is van az egy siker, szuper, és akkor az Immortality-től elbúcsúzunk, ez 4 sérülés, 1, 2, 3, 4. Igen, a kobold fedélítőt kellett volna először megtámadnom, és akkor hamarabb visszakapok egy inspirációt, és azzal könnyebben legyőztem volna a haramiát, ez nem volt okos tőlem. Nem gondoltam végig ezt a részét a dolognak, de legalább a kobold az lejön. Jön be Rávor, aki ettől függetlenül megcsinálja azt, amit mondtam, kettőt ide lép, ezután mielőtt sprintel, kap egy inspirációt, kijátsza ezt a lapot, hogy sprintel, de a sprintelésénél azonnal ez ráüt. Nem így, ilyenkor ezt a kis pirosat, ezt provokáltuk. Az ellenséged megvetően horkant egyet, mielőtt előhúzza fénylő hosszú kardját, a lelki erővel tudjuk semlegesíteni, ami nekünk 3. Pú, hát 1. Na és ez viszont csak másik hősre érvényes, magunkra nem. Jó, szóval egyet elkötöttem, akkor egyet sérülök. És ez képpel felfelé van, úgyhogy az utazó gúnya, vagy köntös, vagy köpeny az most nem segít nekünk, mert nem face down-t szenvedünk el, hanem face up-ot, viszont nagyobb a félelem limitünk egyel, úgyhogy a félelmet választom. Keverünk rajta, és jöjjön egy face up. Sötét suttogások. Tartsd ezt képpel felfelé. A kör végén kapsz egy félelmet. Amikor bölcsesség vagy észpróbát hajtunk végre, akkor viszont ad hozzá egy sikert. Te jó ég! Ezt valahogy le kell gyógyulni mielőbb. Nem tudom, hogy lehet legyógyulni képpel felfelé levőt. Most minden esetre, mivel sprinteltünk, ezért kapunk egy scoutot. Sprintet ad, de ez egy fix siker, ezt én most nem veszem el, kell majd a siker ehhez a próbához, ehhez a threat próbához, amit most csináljunk is meg. A csapórácsot vastagon borítja a rozsda, de úgy tűnik, hogy még mindig működőképes. Megrongáljuk. Na most viszont jól jöhet ez a gonoszság, ezek a sötét hangok a fejünkben, amiket hallunk, ugyanis ez fixen ad egy sikert, ez egyébként nekünk csak 2-es, úgyhogy 2 lapot húzunk fel, abból egy biztos, hogy siker lesz. Rábukkansz a láncra, amellyel fel lehet vonni a csapórácsot, és megpróbálod az ellensúlyokat kibillenteni, hogy így módon tönkreted a rácsot. 2 lapot felfedtünk, van egy siker közte, ez sajnos nem, nincsen mit beadjunk, ez még egy siker, úgyhogy ez 2. A lánc csikorogva és sörömpölve elpattan, amikor a mechanizmus megroppan. 6 értékkel csökken a fenyegetés, dobd el ezt a fenyegetés jelzőt. Ezt lehet, hogy később jobb lett volna akkor megcsinálni, hogy visszacsökkentsük a fenyegetést, de legalább a threat tokent levehettem innen. A 2 akcióm megvolt, úgyhogy vége a körnek. Jönnek a gonik. Ez most fájni fog. Legolaszt támadja az elit. Viszont majd megnézzük, mit tudsz. Lehet, hogy nem tudom már visszapörgetni. Szerintem tudtam volna próbát végrehajtani, mert ott fejeztem be a körömet. Gyorsan meg is nézem. Ez hogy is volt? Bokor? Úgy hívta? Hát, ha a B betűnél megtalálom. Bokor.
hogyha ott fejezi be fordulóját, akkor végrehajtott egy észpróbát. Kettes sikerrel. Ez fixen ilyen, úgyhogy mielőtt még megtámadna, az előtt megcsinálom ezt a próbát. Ez vit, amit felhasznál. És három lapot felfedek, két siker is van, és kettőnek kell lennie legalább, és így rejtőzködővé válok. Ha nem sikerült volna, akkor nem történt volna semmi. Ez nem számít akciónak. Hogyha több bokor is lett volna, mindegyik után végrehajtanám. Szóval bebújt a bokorba. Ettől függetlenül van célpont, tehát oda mozogtak Legolashoz, és a Haramia félelmetes kinézetű kardját felé döfi, úgyhogy erővel kell semlegesíteni, ami csak kettő, de most a rejtőzködőt elhasználom, az összes sérülést megakadályozom, és eldobom ezt a kártyát, ettől függetlenül magát a tesztet itt megcsináltam. Jó, a másik Haramia az Berávort támadja meg. Mozgott kettőt, majd támad. Egy férfi előhúzza hatalmas kardját, és támadásba lendül. Erővel tudjuk semlegesíteni, három lap. Egy siker van, úgyhogy egyet tudtunk semlegesíteni. Hát az legyen a félelem, mert azokat folyamatosan kapni fogjuk, úgyhogy jöjjön két sérülés. Face up. Hűha. Amikor végrehajtasz utazás akciót, ez gondolom sima mozgás, nem tudom angolul ez. Igen, utazásnak hívja magyarul lefordítva, hogy az a lesz. Akkor egyel kevesebb mezőt mozoghatunk, tehát egyet. Miután pihentem, megfordíthatom ezt a kártyát. Jó, a másik. Nem hiszem el, hogy ilyenek jönnek. Minden közeli hős fordítson fel egy félelmet, majd fordítsd ezt le. Jó, hát fölfele van nekem fordítva, Legolasznak pedig nincs, meg ő nem is közeli hős. A fenyegetés néggyel nőtt, mert mélyült a sötétség, de a remény az kitart. Rally fázis. Kettő felderítéssel. Messzebbre lőhetek. Bölcsesség próba. Ügyesség próba. Amikor próbát hajtok végre, eldobhatom ezt, hogy konvertáljak és scoutoljak, és még sprintet is ad. De van rajta egy siker. Jó lett volna olyat húzni, mint van pihenés. Action phase. Berávor első akciója az az, hogy a Haramiával megharcol. Szerintem még nem is harcoltunk Berávorral egyáltalán. Úgyhogy itt az ideje kipróbálni, hogy ő milyen a csatában. Ügyességet fog használni, ami hármas. Ehhez emiatt most kaptunk egy fix sikert. Viszont elég két sikert összehozni, és akkor meg tudjuk ölni. És egy sikert visszatettem, úgyhogy lássuk. Tényleg még ezt nem hajtottam végre. A kör végén elszenvedek egy félelmet. Ezt csak le kell fordítani. Jó. Szóval három lap, egy siker, és ezt be kell adjam, vagy ott legyen a második siker, és akkor három hit és stun, mondjuk válasszuk ezt. Ilyenkor itt kiválasztom a kábítást, meg azt, hogy három, de igazából mindegy, mert így is úgy is megdöglend, és kapunk érte egy lelkesedést. Fú, ez most nagyon kellett ez a lelkesedés. Jó, és a maradék akciójával mozgok kettőt ide. Legolas pedig szintén támad a Haramiát, a vérszomjast, ami azt jelenti, hogy ő sokkal többet sebez, amikor támad. Igen, ezt láttuk is, azért három sérülést le akart osztani. Az azért komoly volt.
Fú, most a Trail Sign nagyon jó lesz, majd meglátjátok, csak sikerüljön legyőznem a Haramiát. Strike 2-n van, ettől függetlenül két siker mindenképp kell majd ellene, de van egy inspirációm. És 4 lapot húzok. 1, 2, 3, 7 sérülést is lehoztunk. Nem kell eldobnom a... Mi lenne ez, sas szemű lapot. Úgyhogy egyszerűen csak kampeca is kapok egy lelkesedést. Oké. A második akciómmal mozgást választom. 1, 2, puk, júj. Ha, így meg lehet fordítani. És akkor azzal jelezzük, hogy már vége az akciójának. Király. Egyébként néztem, hogy máshol is lehet ezt jelezni. Mindenhol van egy ilyen, ez azt jelzi ezt a kettes, hogy hány akciónk maradt még. És akkor ezzel is lehet figyelni, de talán akkor számíthat ez, hogyha mondjuk öten játsszuk. Na ezután most Berávor eldobja a Trail Sign lapját, hogy az a hős, aki mozgott, válasszon, hogy vagy megy még egyet, vagy rejtőzködővé válik, vagy egy keresés tokent végrehajt. Hát az most nincsen nálunk. Úgyhogy csak annyit csinál, hogy jön egyet tovább. És ennyi. Kör vége. A fenyegetés 4-jel nőtt, így sajnos átléptük a 6-ot. Egy íjász bandita egy magas fal tetején gyakorlott mozdulattal eresztel egy nyilvesszőt, miközben egyre több ellenség jut be az udvarra. Legolasz 2 találatot elszenved, sérülést, de az ügyességgel tudja semlegesíteni. És egyet semlegesítünk egy lelkesedés beadásával, valamint ez azt tudja, hogy elkölthetek egyet, hogy még egyet megakadályozzak, úgyhogy még egyet elköltök. Mondjuk egy bejöhet. Kell az egy lelkesedés. Jöjjön be egy face up. Legfeljebb majd itt elhasználjuk, és akkor a hős a mezőmön eldobhat egy sérülést. Ó, bakker! Nem tudtam idáig eljönni Berávorra, mert van rajtunk egy Entangled. Hát akkor csak idáig mentem. Ide a Fire Pitig, ami mit is tudott. Majd megnézzük, mit tudott. Szerintem, hogy a támadunk ott plusz egy sérülést okoz. Ez most jutott eszembe hirtelen, hogy megnéztem, hogy van sérülése. Igen. És amit bocsánat, el akartam ezt használni már az előző körben is, de most egy kis cheated pointként. Kapok egy inspirációt a resourceful-lal mindenképp, mert eldobom a köröm végén. Ezt egy hajszányival hamarabb kellett volna megcsinálnom, de bocsász. Jó, mindenképpen most akkor egyet elszenvedek, ha csak egyet költök el. Úgyhogy jöjjön csak az. Láz, dobj el egy inspirációt. Jól van, jól van. Visszacsapott. A láz. Megjelenik egy kobolt felderítő. Az előbb ezért is tettem ide félre, hogyha visszatér onnan egyszerűbb visszahozni. És a Haramia pedig megjelenik ezen a mezőn. Felkészülés fázis. A kör végén Berávor elszenved egy őrületet. Rage. Tartsd ezt képpel felfelé, nem tud megakadályozni sérülést, beleértve a semlegesítő teszteket is, de amikor támad, akkor plusz 2 sérülést kioszt. Te jó ég! Szegény Berávorra nem tudom mi van, de suttogásokat hall, és be van dühösedve nagyon durván. Ja, then flip this card face down. Oké. Okay. És
a rally fázis kezdete van, egy ilyet elhasználok róla, ez jelenti, hogy depletelem, és akkor egy hős a mezőmön eldobhat egy sérülést. Hát most csak egyedül vagyok, úgyhogy én dobom el. Nézzetek meg, milyen okos a rendszer. Ezt is beteszem a trashbe, és ezt a damage dobópakliba teszi be. Tök jó. Na, és akkor a rally fázis kezdetén ezt megcsináltam. Ezt clearelem, ezt is clearelem, és itt jelzem a gépnek, hogy rally fázis jön. Na. Oké. Kettes felderítés, Legolas. Van pihenésünk, strike-unk. A pihenés az Beravornak kellene, de nagyon-nagyon-nagyon. Lássuk az ő két lapját, lelki erő próba, és sprintelés, ami neki nagyon fog kelleni most. Inspiráció csak egy van, úgyhogy menjen a pakli aljára. Ha már itt van Legolas, kezdjen ő, és nézze meg ezt a keresés tokent. Egy fészer elejére egy különös szimbólumot festettek. Az ellenségek úgy helyezkednek, hogy ezt az építményt védjék. A vezérük feltehetően oda bent van. Vagy közelebb lopakodok, vagy kigunyodom a vezért. De hát ez mégiscsak egy tünde, szóval most én itt lopakodni fogok. Óvatosan nehogy a törmelékre lépve zajt csapj, közelebb bosonsz. Ügyesség próba. Egy siker, két siker, és én beadok egy tokent, és akkor három siker. Hoppári! Nesztelenül éred el a fészert. Egy kis keresgélés után megtalálod az épület leggyengébb pontját, majd berugod. Folytott kiáltást hallasz, amikor a tákolmány összeroskad, és egy nagy darab, sebb helyes ork mászik elő a törmelék közül. Dobd el a keresési jelzőt, helyezd el le Gulgotárt. Ő Gulgotár, az ork vezér. Na, megjött a vezír. Gulgotár, hol vagy? Itt van. És ő egy ilyen jelet kap. És ahogy sejtettem, ide kell felpakolni. Jó nagyra vesszük. Wow. Egy brutál, drabál ork. A sebb helyes ork izmoktól duzzadó karját hatalmas tetoválás díszíti, ugyanolyan, mint amilyet a sátorra mázoltak. A szimbólumban az ork felsőbbrendűség keveredik valami idegen vagy rendkívül régi dologgal, mintha gonosz kezek kanyarintottak volna oda valamilyen eltorzult nyugathoni szöveget. Akárhogyan is van, az ork körülállók tiszteletteljes viselkedése arra enged következtetni, hogy az az ork a vezérük, és ha ő elesik, az emberei biztosan szétszélednek. Ez vicces ez a fordításban, hogy az emberei az orkoknak. Az ork emberek? De nyilván ez, értem a kifejezést, csak akkor is vicces kicsit. Egyenlő az ismeret, a végső célunk pedig frissült, győzzük le Gulgotár bácsit. Hát győzzük le. Csak nincs olyan sok HP-ja, 10. Ork bajvívó. Ha ő támad, akkor sokkal többet sérülünk. És azt is ígértem, nézzük meg a tűzrakást. Igen, amikor innen támadok, akkor szúrást vagy sújtást tudok okozni. Ez volt az első akciója Legolasznak. Ezt clear-eljük. Kiment két siker, kettő maradt a pakliban. Viszont van fixen 4 strike-unk. Lelkesedésünk viszont nincs. Azzal jó lett volna például elosonni. Hát megtámadom. Mi más csinálnék? Gyere, Gulgotár! Megtudott-e mindjárt, milyen harapása van az íjamnak? 2 siker, nagyon jó, az összesen 5 találat, meg kettő, az 9. Nincs tokenem,
Ennyit számítotok én. Beadjam, vagy ne hagyjam a sztrájkokat. Most jelenleg van 5. Ugye, mivel van neki alapból 2 páncélja, azt utána mindig visszakapja minden egyes támadásban, ezért jó sújtást vagy szúrást okozni. Vagy hát szúrást okozni, azt hiszem, mert az rögtön alá megy. Tehát, hogyha most lenne szúrásom, akkor kinyírnám, de nincs. A sújtással meg azt hiszem az összes tagját egy csapatnak leütöm. A halálosnál lefelezem az életét, a levágásnál pedig fixen elveszít egy páncélt. A hasításnál már nem emlékszem, mi történik, a kábításnál meg nem lép abban a körben, nem fog visszatámadni. De ilyenem nincsen, hát én beadok mindent. 2, 3, 4, 5, és akkor a két lapom az még 4. Támadhat az ellenség, így van. Ahogy a termetes ork kapitánnyal küzdesz, észre sem veszed, amikor előhúz egy méregtől csepegő, görbe, fekete pengét. Ügyességgel kell semlegesítenünk, úgyhogy már nincs a paklinkban siker, és nincs inspirációtokenünk sem. Pápá, Legolasz, jó volt veled. Poing. Még jó, hogy gyógyultam egyet. De nem, így is elérem a 4-et. Jó, hát jöjjenek. Face up. Dobd el az összes inspirációdat, majd dobd el ezt a lapot. Yes. Yes. Nincsen inspirációm, nincs mit eldobni. Ez egy hirtelen rosszul lét volt. Oh, jól van. Jó, ez volt az első, jön a második. Feeble. Elszenvedek egy face down őrületet, majd ezt megfordítom. Aztán jön a harmadik. Csökkents le minden statodat egyel. Mi a franc? Azt a mindenit. Ez ilyen összezavarodottság? Vagy tudatlanság? Vagy mi ez? A kör végén viszont fordíts le, tehát egy körig élez. Jó, az úgy jó. És akkor a utolsó, az csak az, hogy fáradunk. Fú, jó. Ezt egyelőre túléltük, és akkor van még egy félelem, aminek jönnie kell, ezt is csak meg kell fordítani. Hát ez kemény volt. Gulgatár az nem szarozott. No, már csak az a kérdés, hogy Beravorral megmerjem-e támadni, de hát miért nem merném megtámadni? Akár kétszer is tudok majd, mert elhasználom a Trailblazert, mielőtt a sprintet végrehajtom, kapok egy inspirációt, aztán végrehajtok egy sprint egyet, a sprint egyel ide mozgok, ezután, mivel hajtottam végre egy sprint egyet, ezért csinálok egy felderítést. Hú, ez most nagyon jó! Szuper! És ezt félre is teszem, és akkor megtámadom Gulgotárt. 3 sérülést kell bevinni, látjátok, megmaradt a páncélja. Az ügyességem az 3, egy sikerem fixen lesz, még hogyha csak egy leveles lap jön ki, még az is jó. És akkor énekelhetjük együtt, hogy levelet kaptam live. De jön siker is önmagában, már csak az a kérdés, hogy most ezt felhasználjuk-e, mert ez még csak 2 találat, egy siker. Van 2 inspirációm. Én most egy inspirációt költök el. Lehet nem jól teszem, de átalakítok egy ilyet, és akkor úgy összesen okozok neki 3-at, meg egy kábítást. Hú, legyőztük Gulgotárt! Vegyél le Gulgotár ellenséget. Te vagy egy közeli hős, kap egy lelkesedést, hát lelkesedjél már egy picit te is, Legolasz. Gulgotár 4 kézlábra rogy, levegőért kapkod, és sötét vért köpköd. Közelebb lépsz, hogy végezz vele, de megtorpansz, mert valami különös érzésed támad az orkra pillantva. Az ork egy szempillantás alatt talpra ugrik.
Most öltem meg, és rád veti magát, hogy ledöntsön a lábadról. Ezek szerint nem öltem meg. Jaj, a Gulgatárt legyőző hős végre ad egy ügyesség próbát. Na, lehet, hogy így járunk jól, hogy a Honeyed Agility megmaradt. Akkor egy hármas próba. Egy siker, két siker, és ezt most mindenképp beadom még egy sikernek. Az úgy már összesen három. Egy, kettő, három. Könnyedén elhárítod a támadást, hehehe. De Gulgatár karddal a kezében hamarosan ismét talpon van. Helyezd vissza a próbát végrehajtó hős mezőjére. Na, szép. Hát ez gyors volt. És még nőtt is az élete, mert kapott még egy páncélt, és most már hatalmas. Minden ellenség extra életerőt kap. Na jó, hát mozogtunk sprinttel, támadtam egyet Berávorral, akkor még maradt egy akcióm. Akkor támadok egyet, bár csak egy siker van itt, de van így inspirációm. Az az igazság, hogy mondjuk, hogyha támadok, azzal nem túl sokat érek el, mert még hogyha az ki is jön, az a baj, hogyha hármat csebzek rajta, az még semmit nem ér. Szóval az most nem a legjobb. Az előbb két találatot hozzá tudtam adni, akkor nem kellett elköltenem a falevelet, mert rage-elek. Oké, ezt így vissza. És akkor volt egy sikerem, az két hit, meg itt még két hit, az összesen négy. Tehát három kellett bele, úgyhogy így is meghalt. Viszont mivel van ez a rage-em, ezért most mégis megtámadom. És akkor ez három lap. Beadom a két inspirációt. Az úgy összesen négy találat. Illetve ezzel még kettő találat, az összesen 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Így már megérte támadjak. Igaz, elmentek a lelkesedéseim, de akkor is 3 életet leszettünk belőle. Hát de már ki van merülve, nem tudtam, hogy visszatámad így. Na jó, hát így jártam. Mi? Ahogy a termetes orka kapitánnyal küzd, ez észre sem veszed, amikor előhúz egy méregtől csepegő görbe fekete pengét. Ügyesség próba. Egy siker. Hát ez... Mennyi damage-et viselek el? Aj. Legyen a egy damage-et kivédek, és akkor három, és hát ha jön egy olyan lap, mint az előbb, hogy túlélem. Meglátjuk. Jöjjön az első a háromból. Ezt csak le kell fordítani, jöjjön még egy, ezt is csak le kell fordítani, jöjjön még egy, flippelj egy sérülést, és egy félelmet. Az egy sérülés legyen ez, akkor ezt már vissza is flippelem. Aztán dobd el ezt a lapot, yes, azt a mindenit, ezt a mákot kétszer is. Viszont ezt is meg kell flippelnem, amit aztán facedown-ozok. Jó, viszont kapok egy félelmet, ami, megint ezek az árnyak, hogyha sötétségben vagyok, akkor elszenvedek egy félelmet, máskülönben ezt lefordítjuk. Oké. Hűha! Az a baj, hogy a Dark Whispers miatt kapni fogok most egy félelmet. A köpenyem miatt a félelem limitem 6-os, nem 5-ös, szóval... Véget ért az akciófázis, így van. Árnyfázis jön, akkor most nem fog lépni Gulgatár. Viszont a Haramia Berávort akarja támadni, és meg is tudja, mert kettőt megy oda. És húha! Jajjaj, rossz érzéseim vannak. Egy Haramia recéstört sóhogtat a levegőben, a pengéje helyenként rozsdás, meglehetősen élesnek látszik. Lelki erővel tudom. De hát nem fogom tudni, mert itt már alig van lap. Na mindegy, hát. Három lap. Semmi.
Ha sérülés szenvedsz ebből a támadásból, kapsz egy gyengeséget, amelyet belekeversz a paklitban. Elképesztő. Szóval jön egy face up, meríts ki egy tárgyadat, majd fordíts meg ezt a lapot. Oké, jön még egy, csak fordítsd meg ezt, kapok egy gyengeséget. Ami itt lesz. Amelyet belekeversz a paklitba, szóval ide teszem és nyomok egy pár erret. Nem preventálhattam volna az előbb sérülést, ezt is benéztem. Egyet ugye preventáltam szerintem. Hát akkor elnézést. Nehéz, ezeknél a játékoknál nehéz mindenre figyelni, pláne hogyha az ember több karaktert irányít, ne haragudjatok. Most minden esetre túl sok sérülésem lett. Úgyhogy mielőtt az történne, kiválasztom Berávort, aki végrehajt egy végső próbatételt. Sebzés miatt történik. Aha, end of your turn, szóval ennek is már meg kellett volna történnie. Cover, keep this card face up, amikor támadsz, fordíts fel egyel kevesebb kártyát, és csak akkor dobhatjuk ezt el, hogyha vakmerők kiválunk. Jó, ezt most még bírom. Na, és akkor a sérülések miatti teszt. Még ilyen alapotban is képes vagy összeszedni az energiáid maradékát. Ügyességet próbát kell végrehajtanom, de elég egy siker. Hát most 4 siker is van a pakliban. Az ügyességem 3. Hát ez most nagyon random. Nincs, nem vagyunk lelkesek. Ez nagyon gyenge. És nem sikerült. Meghaltál, vedd le. Ez zavar, ezt írtam is a Deltának, amikor megjelent a játék, hogy ez nem meghaltál. Ez nagyon-nagyon nem meghaltál. Nem halunk meg a kampány során, hanem kimerülünk. Nem is tudom, hogy fogalmaz angolul, de nem die van, nem az van, hogy you die, hanem egy egyértelmű arra vonatkozóan, ami nem a meghalás, hanem az, hogy azt mondanám, hogy elájultál, vagy most már nem vagy része a játéknak, tehát kiestél. Vedd le a figurádat a térképről. A következő árnyfázis elején elbukjátok ezt a kalandot, tehát egy köre van Legolasznak. Prima. Jó, a kis kobold Legolas felé megy egyet-kettőt, az nem lesz elég, ezért nincs célpontja. 4 mezőt mozog a legközelebbi hős felé, 1, 2, 3 és 4. De már nem támad. A fenyegetés 4-jel nő. Azt a mindenit, helyezd le az ork vadászot, vadászot a mezőre. Nem kegyelmez most nekünk ez a pálya. Még valami? Na, egy kobold felderítő is jön. Egy elit. Ezt már nem nagyítom fel. És most jön a rally phase. Hát ezek így maradnak, most már az mindegy. A köröm végén flippelhettem ezt, oké, az már megvolt. Húha, hát ezen a körön fog múlni most a játszma. 2 felderítéssel kezdünk. Fáradhatatlan, azaz végrehajthatok a kör végén még egy olyan akciót, egy harmadikat, amit korábban nem hajtottam végre, de kétszer támadni akarok, nem akarok más akciót. Ez meg egy nagyon gyenge lap, mostani állapotban nem húztam jól. A sikerek még benne maradtak, van 4 siker. És 1 inspirációnk van. És Golgotár még vissza is üt, hogyha az elsőnél nem tudok belesebezni. Mindjárt mondom mennyit. 8-at. Kellett az az előbb egyébként, hogy azt a 3-at még lejjebb vigyük Berávorral. Hú, na hát akkor lássuk. 4-es az agility,
támadás. Egy. Beadok még egyet, az úgy 5. Ha azt megteszem, akkor az azt jelenti, hogy a következő laphúzásban, amikor támadok, 2 sikernek is kell lennie. Az a baj, hogy most az 1 sikerrel semmire nem megyek. Mert az 2 találat páncélja megmarad. És 8-at nem fogok tudni összehozni egy támadás során, az is biztos. Mert a fegyverünkkel maximum 7-et tudunk. Ja, igen, ezt még megcsináltam itt a kör elején. Nem hiszem, hogy számítani fog, de ezt eldobtam. Megettem a kaját. Muszáj felhasználnom ezt az inspirációt, különben nem marad esélyem. Úgyhogy 5-öt belesebzek. Így most vissza fog támadni. Igen, támadhat. Az orkpanásnak meglehetősen sokat tud a harctéri taktikáról és küzdelemről. Bölcsességgel, amihez pont kijött ez az Ancient Wisdom. Remélem most nem húzok sikereket. Tényleg. Az a támadáshoz kell, és már csak 3 maradt a pakliban. Megszívesebben nem is húznék ehhez. De hát most muszáj 3-at. Jó, nem jött siker, de jó! Így óriási esélyünk van. Az Ancient Wisdomot azt elhasználom. Az ad 1 sikert, és akkor eldöntöm, hogy melyiket semlegesítem vele. A fear az 6-os, tehát azzal el tudok viselni még 3-at. A sebesülésem az 4-es. Hát a sérülést választom nyilván, de ez most megint mázli kell. Flip egy face up, majd ezt fordítsd le. Ezt csak fordítsuk le. Jó, megvolt az első, második flipped le, és, ja igen, ezt már nem húzzuk fel, ezt visszateszem a pakliba. Jó, jöjjenek a félelmek, 2 jön, nem, 3 jön belőle. Paranoia, hogyha van közelben hős, de nincs. Te és minden közeli hős elszenved egy sérülést, majd dobd el ezt a lapot. Ezt csak le kell flippelni, és akkor az utolsó flippeld ezt a őrületet. Ugye 3 megvolt, mert egyet el kellett dobni, és 2 jött. Remélem jól csináltam. Viszont most fognak kijönni a sikerek, és ez baj. Kell dobnom egy végső próbát Legolasznak. Igen. Sebzés. Erőpróba. 1 siker kell, 2 lapból, hát ha csak 1 jön fel, de 1 meg feljön. Jaj! 1 jött fel pont, hihetetlen, még mindig maradt 2. Aj, teljesítve. Dobja mindenképpen lefelé lévő sérülést. Kapsz egy lelkesedést, majd folytasd a kalandot, ez az. Lelkesedek lettünk, mert nem haltunk meg, és eldobhatjuk az összeset, mert mindegyik lefelé van. Hoppáré. Esélyünk van, ez elképesztő. Nem gondoltam volna. Hú, a félelmem itt nőtt, hogy valami halál után. Vagy a halál közeli élmény után. Hűha. Megdög Lenz, Gulgotár. Támadás. 6 sérülést össze kell hozni. Van lelkesedésünk. Tehát, hogyha a 6 labból 4 siker és 1 falevél, akkor legyőzzük. De csak akkor. Egy siker van csak, benne maradt az az 1. Hiába adom be, de beadom azért. 5 találat. 1 hiányzik. Igen, 5 találat jóváhagyása. Támadhat. A vittel tudjuk semlegesíteni, az 3. 2 siker is van benne. Egy lelkesedést eldobunk, hogyha szenvedünk sérülést, tehát elszenvedek 2 sérülést, meg 1 félelmet.
Dobd el az összes áldottságodat, és flippeld meg. Hoppá, ez nem jön fel. Viszont jön egy félelem, csak forgasd le. Véget ért az akciófázis. Feljön a nap, és a pirkadat szürke fényében az erőtök végképp kifullad. Keményen nyomultok, hogy teljesítsétek a küldetést, de ellenségeitek védelmi vonalait nem tudjátok áttörni. Egyre több védő ereszkedik le a falon, és körétek gyülekeznek, fogytán az idő. A termetes orka ezért Golgotár folyamatosan gúnyolódik, miközben igyekeztek elmenekülni, és épp hogy csak sikerül elkerülni azt, hogy bekerítsenek, és foglyul ejtsenek. Nem messze állítjátok fel a sátrat, és abban reménykedtek, hogy a banditák nem látnak meg titeket, miközben ti szemmel tarthatjátok őket. Pihenéssel, regenerálódással töltitek az éjszakát, ám a következő reggel arra ébredtek, hogy ellenségeitek elillantak a sötétség leple alatt. Gyorsan összepakoltok, és felkutatjátok a nyomaikat, nehogy ismét elveszítsétek a prédát. A hősök hagyták elmenekülni Golgotárt és bandáját, szorosan a nyomukban kell maradniuk, hogy maradjon esély sötét tervük megakadályozására. Egyenlőtt az ismeret, és minden hős kapott 3 tapasztalatot. Hát, szomorúan beismerem, hogy ezt a pályát még soha nem veszítettük el. Ez volt az első ilyen alkalom, egyszer el kellett jönni. Ennek is közel voltam úgy, azoknál a támadásoknál kicsit jobb szerencsém van, vagy az elején kihúzok egy jó kártyát, de valahogy az egész menete a második fejezetnek. Hát lépés hátrányban voltunk, meg Berávor is itt ezzel a nyavajájával, hogy hangokat hall meg. Dühöng, meg minden baja volt szerencsétlennek, szóval nehéz volt. Hát végre a kalandozásnak. Ahogy az előző rész végén, úgy most is a fejlesztést, azt még megcsináljuk. A sötét vadrózsa majd a következő lesz. Most azért még felolvasom, és Bríföldére megyünk. Ezek a kis piros szaggatott vonalak mutatják. Napok óta követed az észak felé menekülő ellenséges hordát, míg végül az utóvédek megfordulnak és harcba szállnak veled. Noha sikerült győzelmet aratnod felettük, Golgotár időközben már tetemes előnyre tesz szert. Most egy helybéli kúszától, Hanarától igyekszel segítséget kérni, mivel ő jól ismeri a környékbeli utakat, és talán még a titkos ösvényeket is. Későre jár már, de még mindig nem leledült. Éppen arra gondolsz, hogy talán az egyik barlangban lehet, amelyből számos található ezen a területen, amikor fájdalmas kiáltások ütik meg füledet a közeli romok felől. A nő veszélyben lehet, vagy az ellenségeid megsebesíthették. Azonnal a segítségére kell sietned. A következő kaland utazás térképen lesz majd. Tárgyaink azok maradtak, ismeretünk már 13, van TP-nk, az előző körből ugye maradt 1, most kaptunk hozzá 3-at, így megint elvehetünk egy 3-ast, vagy hogyha egy 3-ast visszaadunk, akkor 7-est. Lássuk. Kezdjük Berávorral, nézzük meg a 7-es lapjait. 2 csapdaállítása is van, egy taktikai kártya, amikor egy ellenség bemozog egy mezőre, eldobhatod ezt, hogy megtámadasz az ellenséget, ha meg tudod támadni, és akkor egy sikert kapsz a próbádhoz, és még felhasználhatod arra is, hogy strike 2 legyen. Más esetben. Tehát, hogyha valaki rám cuppanódik, akkor tudok egyet támadni. Ez olyan szempontból jó, hogy megelőző csapást mérhetek, és akkor lehet, hogy elkerülöm. Mondjuk azért mozog rám általában egy szörny, hogy megütögessen, én pedig tudom azt mondani, hogy először én viszont támadok, és hogyha kinyírlak, akkor nem fogsz megütögetni. Ez egyfajta védekezés is, és már rögtön kapok hozzá sikert. Meg eleve, hogyha most ezt kiveszem, akkor az bármikor beadva 2 strike, 2 közvetlen sebzés, ami jó. Na, rövidítés. Miután egy hős felfedez egy lapkát, eldobhatod ezt, hogy ráhelyezd a hősödet az ő mezőjére, anélkül, hogy provokálnál vele támadást, és még federit is egyet is csinálsz, és csinálsz egy rejtőzködést, ami egy próba után, ez azt jelenti, hogy kapunk egy rejtőzködő adománykártyát. Tehát hiddenné válunk.
Ez nagyon tetszik, ez is, mert több mindenre jó. Szóval tudunk vele gyakorlatilag teleportálni, el tudunk vele kerülni egy ellenséget, felderítést is kapunk, vagy akár rejtőzködővé válhatunk. Ami például most ebben a, ezen a pályán ez nagyon extra lett volna. Viszont ez a lap csak a rejtőzködésre jó egy harci térképen. Hiszen ott nincsen lapka felderítés. Vagy azt mondom, hogy inkább elveszek egy 3 pontosat, és akkor az előző 3 pontos is meghagyom. Te vagy egy közeli hős ügyesség próbánál, kap sérülést és scout egyet. Legyen ez, maradj a sprint is, meg harcolni kell, fogunk. Mind a ketten ügyességes próbát csinálunk, úgyhogy... Word of Whispering, vagy Warning, Word of Warning, az intelem szava. Legolas. Nézzük a 7 pontos lapjait. Nem húztuk ki neki az új lapját, a Quicksnart. Before you strike, halálos képességet adhatsz a támadásodhoz. Ez sokkal jobb, mint a koordinált csapás, hiszen itt nem kell, hogy ott legyen mellette más valaki. És még strike 2-t is ad. Mert with this skill. Tehát 2 közvetlen sérülés, és még le is felezzük az életét. Azt hiszem ezt a lapot elviszem. De nézzük, van egy barrage, ami egy, hát ilyen nyilzápor. Mielőtt csapást mérsz ezzel a skill-lel, itt átütést adsz a támadáshoz, ez szerintem gyengébb, mint a Deathstroke, már csak az is, mert Strike 1, nem Strike 2, és akkor van egy sólyom állatkánk, egy sólyom társunk, aki a köröm során eldobhatom ezt a lapot, hogy 3-at sebezzen, és átüssön egy közeli ellenséget. És kaphatok vele sprint 1-et is. Nem úgy cuki, az tetszik ez a sólyom, de ez a halálos csapás, vagy végzetes csapás, ez extrém jó, úgyhogy ezt kiveszem, és visszaadom a Quicksnart. Hol vagy? Quicksnart, hogy került ez ide? Lehet, hogy direkt ide, aha, ide teszi direkt, ami már van. Ha, de jó, tök jó. Még erre is gondolt az alkotója a modnak. Ez elképesztően szuper. És hogyha kidobom a trashbe, ezt beleteszem a pakliba, meg ezt is. Jó. Kiválasztom, hogy a gyors kelepcén már nincs, de végzetes csapásom van. Volt ellátmánygyűjtés is. Az. Van még egy hetes. Wow. Berávornak is volt még egy hetese. Aha, na, akkor még azt is megnézzük. Miután előkészíted ezt a skillt, kapsz egy lelkesedést. Amikor pihensz ezzel, akkor fedrítés 3-at kapsz, és ad pihenés 2-t. Az jó. Ez nem kieges lap. Nem látok rajta olyan szimbólumot. Nem rémlik ez a kártya. Itt pedig find a way. Találj utat. Vagy találj lehetőséget. Én most látom, találj módot lett lefordítva. Az jó fordításra. Találj egy módszert. Találj rá módot. Mielőtt sprintet hajtasz végre, ezzel a képességgel választhatod, hogy eltökélté válsz, vagy kapsz egy lelkesedést, vagy csinálsz egy federítés egyet. Mondjuk federítés egynek olyan szempontból nem sok értelme van jelen esetben, hogy ugye a karakterünk eleve ad. Nyilván ez akkor lehet jó, hogyha nem Berávorral vagyunk, és úgy vagyunk Pathfinder-es karakterrel. Szó-szó. Marad így, de legalább megnéztem, hogy
hogy mik lesznek a 12 pontosokat, majd ráírunk, akkor megnézni, amikor elsőnek erre lehetőségünk lesz. Nagyon szépen köszönöm a mostani figyelmeteket is, hát megmondom őszintén, arra gondoltam, hogy ez a rész már gyorsabb lesz, hiszen a pálya is kisebb volt, ismertük a játék elemeit, szabályait, a karakterek képességeit, de hát itt belassultak a dolgok, mert felé lett Golgatár, aztán pedig elnáspángolt minket elég csúnyán, de összekapom magam, és hamarosan jön a harmadik rész. Addig is jó játékot nektek, játszatok sokat, mert játszani jó. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!